Kedves nézőink, köszöntöm Önöket! A Szombathelyi Televízió Műhely című magazin műsorát látják, és rögtön bele is vágunk a beszélgetés közepébe, mert hogy itt ül már velem a stúdióban Jordán Tamás, a Vörös Sándor Színház igazgatója, aki siet a szállami boszorkányok előadásra, de köszönöm, hogy időt szakítottál a Szombathelyi TV nézőivel, is megosztjuk az évad értékelését és a következő évad terveit. Ugye ilyenkor már jobbára tervekről szoktunk beszélgetni, de nálatok még tényleg dübörög az évad, úgyhogy még lesz egy bemutató is a héten. Köszönöm szépen a meghívást a nehéz körülmények ellenére. Boldog vagyok, hogyha hírt adhatok a színházunkról. Különösen most, hogy a 10. ünnepi jubileum évadot fejezzük be, és nagyon erős a befejezés. Gondolom már sokan látták ezt a bizonyos szállami boszorkányokat, alföldi rendezését, ami olyan nagy siker, hogy szinte elmondhatatlan. A Magyar Színházi Társaság vezetőségéből voltak lent, csak azt mondta nekem ott az egyik hölgy, hogy Tamás, ti megmutattátok azt, hogy vidéken nem csak bohózottal meg operettel lehet sikert csinálni, teltházas nagy sikert, hanem egy komoly darabból is, mint amilyen a szállami boszorkány. Mi ezt vidéken tudjuk, csak valószínűleg Budapestről még ez nem így látszik. Olyannyira, hogy a szállamire nem lehet már nem erre lehet az évadra jegyet kapni, de biztassuk a nézőket azzal, hogy talán a következő igen, évadban. Igen, biztos, hogy játsszuk, mert nagyon nagy az érdeklődés. Nagyon nagy sikerem egy párhuzamosan benne a kamarateremben a Horgas Ádámnak egy bizonyítás körvonal. Arra is alig van már jegy, ha jól arra tudom. Arra is alig van jegy. És mondtad is, hogy vasárnap még lesz egy bemutatónk. Matusek Attila, fiatal kollégánk pályázott, és nyert arra, hogy létrehozzon egy olyan előadást, ami a fiataloknak szól, fiatalokról, DNS a cím, ennek vasárnap lesz a bemutatója, most éppen a főpróbák zajlanak, tehát jó későn fejeződik be a szezon, és ez a 10. év, ez nagyon, nagyon munkás, és hát sok eredményt hozó. Akkor néhányat soroljunk ezek közül. Ez indult a Oblomov, valamit a Való Péter rendezett a nagy színpadon, és a Vőlegint rendezte el a kamarában, a Márkusban volt az Oblomov. Mohácsi rendezte nagy sikerrel a Vőlegint, ami mindig egy közönség által nagyon kedvelt darab. Rétli Attila megcsinálta a Hétköznapi őrületeket, ami szintén vígjáték sikeres. Nagy Cili a sztárcsinálókkal, hát sikert csinált még, most is műsorom van, jövőre is műsorom lesz, ezt is gondolom, hogy sokan látták. Lukács Andor a kamarában megcsinálta azt a rezsadarabot, a művészetet, ami Pesten is, itt Szombathelyén is hát sikert jelentett. Cukor Balázs, aki mindig újít, mindig kísérletezik, Homebank címmel mutat be egy olyan előadást a kamarateremben, a Márkusban, amit tulajdonképpen a Cukor Balázs vezényletével a színészek hoztak létre. Egy bank, a banki életről szólt, annyi minden történik a bankban, és a Cukor Balázs meg a kollégák ezt felhasználták. Nagyon érdekes, izgalmas előadás lett belőle, ez is nagyon nagy siker. A nagy meglepetés, szakmai meglepetés, hogy a Zsótér egy Ibsenre a Bömbörire vállalkozott, ami egy vígjáték, de a Zsótér keze alatt ugyan vidám, de nagyon érdekes és színvonalas előadás lett. Hát, és akkor elérkeztünk az utolsó párhoz, a szállami boszorkányok, meg az egy bizonyítás körvonalai címűhöz. És közben a szezonban még fontos megemlíteni azt, ami csak a elkövetkezőkben lesz nagyon izgalmas. A színházunk tagja a Európai Konvenció nevű Nagy Európai Színházi Társaságnak, ahol mi most már tagságot nyertünk el, és talán ki tudunk jutni néhány fesztiválra, és remény van arra, hogy meg tudjunk hívni Szombathelyre érdekes külföldi előadásokat, de ennek a termése inkább jövőre, meg azután lesz, most még csak az előkészítő munkák vannak.
Akkor beszéljünk egy kicsit a tervekről. Bármielőtt még a jövő évadra rátérnénk, ugye a nyári szezon sem múlhat el a színház művészeinek előadás nélkül. Igen, Való Péter fog rendezni egy vígjátékot, ami kevés szereplővel, de nagyon sok vidám epizóddal, helyzettel jön majd létre, és hát remélem, hogy a Karnevál Színház mindig a közönség lelkes támogatásával megy, hát idén is gondolom, hogy ez következik majd. Jordán Tamás is fellép benne az előadásban? Én is fellépek benne, igen. Hát lesz idő pihenésre azért a nyáron? Most nagyon érdekel, most nem biztos, hogy a közönséget, ezt nagyon, a nézőket nagyon érdekli. Soha nem volt még ilyen, ez egy családi dolog, hogy elmenjünk egy hétre Szarvasra, egy nyaralóhelyre, egy üdülőtelepre. 16-an, ez az én legszűkebb, tehát a három fiam, a lányom, a 6 unokám, meg a hozzátartozók, szóval lesz egy ilyen, tehát bőven ki fogom tudni pihenni magam, ez nagyon izgalmas lesz. Az vagy feltöltődés lesz, vagy nagyon fárasztó lesz a nagypapának, nagyon vágyom arra, hogy az unokáimmal legyek, mert sajnos a távolság az megnehezíti, de hát borzasztó helyesek, és hát úgy érzem, hogy ők is igénylik a szinte. Hát majd fogok velük focizni, meg négy kezdlábon mászni, meg indiánost játszani. Bár elég, mert idősebbek is vannak köztük, meg fiatalok is, de én nagyon szeretem azt, amikor olyan helyzetben kerülök, amikor önfeledten gyerekként viselkedhetek. Néha az életben is ez történik velem, de ott legálisan leszek az ő játszótársuk. Akkor térjünk át a következő évadra. Beszéljünk egy kicsit arról, hogy sajnos mennek is el a színháztól színészek, ahogy ezt mindig mondani szoktad, ez az életrendje, és jönnek is természetesen új társulati tagok. Igen, hát mindig beszélgetünk arról, hogy a színházban úgy általában hány év, ami normális, egészséges, és még tud adni a színésznek. És általában 7-8, esetleg 10 évben állapodunk meg. Kaposvár a 80-as években a Magyar Színházi top színháza volt, és mégis egy idő után mindenki elment onnan. Lázár Kati is, én is, Koltai Pogány, Máté Gábor, Básti Júli, Lukács Andor, Csákány Eszter, szóval az törvényszerű, pedig mindannyian nagyon jó helyzetben voltunk, nagyon nagy sikereket játszottunk, de mégis egyszer csak egy idő után, lehet, hogy pont egybeesik ez az időtartam, amiről beszélek, a sejtek újjáépülésével. Arra szokták mondani, hogy 7-8 év. Ki kell cserélődni, és új helyzetbe kell kerülni. Most, hogy elmegy a Bányai Kelemen Barna, a Katonába hívják, a Máté Gábor hívta, és a Mertz Tibor pedig szeretné kipróbálni a tehetségét, az elejét úgy, hogy szabadúszó. Rengeteg helyre hívták őt mindig, de hát nem lehetett egyeztetni, mert nagyon sok feladata volt Szombathelyen, nagyon jól oldotta is meg őket, de amikor mások hívták, akkor mondták, hogy Szombathelyen nem tudnak egyeztetni, mert bérletben játszunk. És az Eszter távozik, de lehet, hogy neki, nem tudom mennyire publikus az, hogy fantasztikus szerepe lesz a jövő évadban. Publikus? Mondjuk el. Hát megkapta a legnagyobb szerep, az, amit egy nő kaphat, az az anya szerep, úgyhogy ő várja a kisbabáját, aztán hogy meglátjuk, hogy mi lesz. És Vasszisi távozott még a fővárosi nagycirkuszhoz, tőle kiváló a Bóth doktor, az ő egyik fő professziója volt. Most jön Antal D. Csaba Erdélyből, akiről a Kelemen Barna adott nagyon jó referenciát, Szabó Tipkével dolgozott is. Én munkában csak egy videófelvételt látom, de személyesen találkoztam vele. Tehát abban bízom, hogy ő nagy erősítést jelent majd. És két kislány, akiket lehetett látni már a vőlegényben is, meg most a Szálemében, azok a Veszeli Zsófi és a Dunai Júlia, ők lesznek tulajdonképpen az új tagok, akik feladatot kapnak. Gubik Ágiról is írtak még, vagy ő nem jön végül a társulat? A Gubik Ágiról, vagy... Jaj,
Bubikág is természetesen. Köszönöm szépen, hogy ki segítettél. Ő is, most nem is tudom, hogy miért hagytam ki, mert most talán nem volt annyira előtérben, de fog játszani a Mohácsi Revizort, akkor mondom is, igen, hogy úgy kezdődik, hogy Mohácsi csinál a Nagy Színpadonyi Revizort, Lukács Andor pedig egy Médeját, a Német Judittal, az Euripidészt. Aztán érdekes előadás lesz, gondolom, Pálffy György filmrendező vállalkozik egy, szóval nagyon nagy fába vágja a fejszét, mert Titus Andronikus, ami az egyik legnehezebb Shakespeare darab. Hát nyilván, ha már lúd, akkor legyen kövér, ez lett az ő elszava. Tehát nagyon kíváncsi vagyok rá. Én dolgoztam vele filmben, nagyon nagy és jó élmény volt, és úgy tűnt, hogy jól tud bánni a színészek, legalábbis velem nagyon jól bánt. Bízom benne, hogy ez sikeres lesz. Nagy Cili csinálja az Acél Mangóriák című, nők szerepelnek benne, és ez egy vígjáték. Rétli egy a Kutya Különös Esete címmel hoz létre egy izgalmas, változatos műfajú előadást. Nem akarok én, mert ha beszélnék róla, akkor kéne előni poénikot, amiket nem szeretnék. Alföldi még nem dőlt el igazán, úgy néz ki, hogy egy Székely Csaba darabot fog rendezni a szezon utolsó szakaszában, és akkor a Csattanó egy érdekesség, hogy Bálint András rendez egy olyan darabot, ami egy filmből lett, és azt a filmet gondolom sokan látták, Diploma előtt című film, a Dustin Hoffmannak volt a fiatalnak az első nagy szerepe. És a Bálint Andrással nekünk, most gondolom el fognak csodálkozni, csak kimondom, a barátságunk, és mondhatom, a sírtartó szoros barátságunk, az 1950-ben kezdődött. Tehát mi 68... Tehát a Lános iskolában, ha jól emlékszem, ugye ezt mesélt? És 68 éve vagyunk barátok, én az ő színházában értem el nagyon nagy sikereket, és nagyon sokat jelentett nekem a József Attila Szabad Ötletek jegyzéke. Összességében ott 3 előadást rendeztem, és 4-ben megjátszottam. És hogy mindig mondtam, hogy András, le kéne egy kicsit jönni, de amíg igazgató volt, addig nem engedhette meg magának. Most tavaly, amikor mondtam, hogy na most mi a helyzet, azt mondta, hogy szívesen rendeznék valamit. Ő Veszprémben már rendezett, és hát én nekem nagyon nagy öröm az, hogy ő most már szabad ember, és barátok vagyunk, és akkor nálunk fog rendezni valamit. Akkor izgalmas új évadnak nézünk elébe. Én köszönöm szépen ezt az értékelést, gratulálok az elért sikerekhez, jó pihenést kívánok a családdal, és hát magunknak pedig jó szórakozást a következő köszönöm évadra. Szépen. Köszönöm a beszélgetést. Köszönöm. Kedves nézőink, önöket a következő percekben egy koncertre hívjuk. A Napsugár Közhasznú Egyesület Kodály műveket mutatott be a Szavári Egyetemi Központ zenepedagógiai tanszékén. Ezt a 135+1 a Jövő Zenéje Kodály Zoltánra emlékezve a Zene Mindenkié elnevezésű program keretében valósították meg a fogyatékkal élő fiatalok. Ezt a Kodály által megzenésített Vörös Sándor verset most először adták elő ezek a fiatalok. Sikerrel teljesítették a feladatot a szombathelyi Napsugár zenekar tagjai, pedig nehéz dolguk volt. A munka izgalmas volt, mert 5 hét alatt kellett megtanulni az 5 kodályművet, és mint tudjuk, ők sérült fiatalok, lassabban haladunk, lassabban tanulunk, viszont állták a sarat. A legnagyobb nehézséget az adta, hogy nagyon rövid volt az idő, a legnagyobb szépséget pedig az adta, hogy kihívásnak tekintette minden fiatal, és összekovácsolódtunk, igazi, komoly, együttessé váltunk, szocializálítók a nagy munka során. Valóban képesek ezek a fiatalok arra, hogyha szorít az idő, akkor komoly munkával, odafigyeléssel komoly anyagokat tudunk tanulni. A programban 50 önkéntes is részt vett. A koncertszerűen megszólaltatott műveket csellón kísérte egyikük. Amikor először bekerültem hozzájuk, én nagyon meg voltam illetődve, nem tudtam, hogy álljak hozzájuk, és tanultam tőlük nagyon-nagyon sok mindent, a türelmet, az empátiát és a koncentrációt mindenképp, mert ugye nekik nagyon nehéz koncentrálniuk különböző feladatokra.
A Nemzeti Művelődési Intézet 135+1 kreatív, különleges és innovatív közösséget szeretne a lehetőséggel ösztönözni közel 200 ezer forinttal. Erre pályázott a Szombathelyi Napsugár zenekar is. A mi egyesületünk ad keretet ennek a művészeti csoportnak. Ugye van egy színi csoportunk, és van egy zenei programunk, ez a Szombathelyi Napsugár zenekar, és egy országos pályázat során bejutottunk a 135/1 Kodály Zoltán emlékére megrendezett zenei programra. Bejutottunk, ez egy nagyon nagy öröm volt már a bejutás, és akkor a felkészülés pedig hát az egy külön nagy próbatétel és erő. És nagyon boldogok vagyunk, mert én azt mondom, mint szociális szakember és szociális munkás és anya, hogy a másságról másként megmutatkozni, ez nagy dolog. Mert a mi sérültek is megélhetik azt, mint egészséges társaik, tehát örömet szerezni, örömet okozni, és művészi módon közvetíteni a zenét. És ez a Kodály program, ez nagyon, nagyon nagy örömet okozott nekünk, hogy koncertszerűen tudunk, és meg tudjuk magunkat mutatni. Nagyon sokat beszélünk érzékenyítésről, integráció, esélyegyenlőségről, de csak így tudjuk, ha meg tudjuk magunkat mutatni, ha ott vagyunk, és igenis látják a gyerekeinket. Mert a sérültség nem lehet gátja annak, hogy átéljék azokat az örömeket. A napsugarasok nagyon szeretnek zenélni. Bakó Balázs énekel, Szilasi Réka pedig szintetizátorozik. A tucatnyi fiatal lelkesen járta a próbákra. Szeretek szépen zenélni, tanulni, itt jól érzem magam. Hetente egyszer összejövünk a Humán Civil Házba, vagy itt a zenei tanszéken, és akkor egy órát próbálunk fél négytől fél ötig. A Szombathelyi Napsugár zenekar ezeket a Kodály műveket a jövőben is repertoárjába illeszti. Fénybe öltözteti a világos eget, egy Arany János idézet volt a mottója az ELTE Szavária Egyetemi Központ Bölcsészettudományi Konferenciája programjának, amelyet nemrég tartottak meg az egyetemen, és bemutatkozott ez a centrum, mert hogy most így hívják, tudjuk meg Horváthné dr. Molnár Katalin centrumvezetőtől és Fűszó Balázs irodalomtörténésztől, a konferencia szervezőjétől. Mi mindent hallhattak a konferencia résztvevői? Konferencia résztvevői mindent, amit a kollégák az elmúlt két évben eredményként elértek a tudomány területén, hiszen voltak bizonyos változások a mi életünkben, és akkor sokkal inkább az oktatásra kellett koncentrálni, mint a tudományra, de ez a konferencia nagyon szépen megmutatta számunkra, hogy az oktatóink a téma iránt elkötelezettek, hiszen egy nagyon izgalmas témánk volt, Arany Jánoshoz kötődött, de mindenki lazábban vagy szorosabban kötődve aranyhoz, arany által ihletve választotta ki a témáját, és mutatta be azt a sokszínű kutatási területet, amivel a centrum oktatói foglalkoznak. Nagyon szép volt a zenei témáktól, a nagyon izgalmas nyelvészeti, irodalmi, a tanárképzéshez kötődő témákon keresztül egészen a rajzosok, művészek bemutatóik, nagyon szép témáink voltak. Miért fontos, tanárnő, az ilyenfajta bemutatkozás? Akár egymás előtt, akár a közönség előtt? Pont a lényeget fogta meg, hogy egymás előtt és a közönség előtt kell bemutatkozni, hiszen a mindennapokban azokat az eredményeket, amit elérnek a kutatás területén, nem tudják megosztani egymással a kollégák. És az ilyen alkalmak nagyon jók arra, hogy egymásnak elmondják, hogy meddig jutottak. Egymásra is tudnak találni bizonyos témákban a kutatók, az oktatók, hogy igen, fogjunk össze, hiszen ez egy olyan interdisziplináris, ez egy csúnya szó, és sokan nem szeretik. De tudományköziséget, hogy egy irodalmár és egy nyelvész, egy művész együtt dolgozik, hiszen Pázmán lovak kapcsán a zenei tanszék oktatói olyan érdekes dolgokat hoztak elénk, hogy rá se gondoltam, hogy Pázmán lovagról és Pázmán lovag által megihletve, az aranymű által megihletve mennyi opera, Strauss által írt opera is született, és milyen híres és a világon ismert néhány része ezeknek az operáknak. Tehát kell az, hogy egymásnak megmutatkozzuk, és természetesen kell, hogy lássanak is bennünket, hogy mivel foglalkozunk, és hát ebben Fűszó tanár úr nagyon zseniálisat alkotott, hogy nyilván megszervezte. Nyilván az aranyévforduló ihlette a témaköröket, de
több szekcióban zajlott a program, és a, tényleg a centrumnak, vagy lánykori nevén a tanszéknek sokféle aspektusa, sokféle oktatási területe tudott megmutatkozni. Igen, igen, az egész kar oktatói tanszékei megmutatkoztak, sőt, most hozzánk tartoznak a rajzosok itt is, akiket a tanárnő említett, és különös színfoltot jelentettek ezen a konferencián. De az volt a legizgalmasabb már a szervezés során, hogy mennyi vágy van az emberekben arra, hogy megmutatkozhassanak, és ugyanez ez be is igazolódott, amikor zajlott a konferencia, hogy a rajzosok hallgatták az énekeseket, az irodalmárokat, a nyelvészeket, történészeket. Négy szekciót kellett, párhuzamos szekciókat csinálnunk, hogy a sok előadást mind meg tudjuk hallgatni, úgyhogy reggel 9-től fél hétig tartott a konferencia, illetve az utolsó órájában egy kísérő program volt, Láng Gusztáv Kántor Lajos könyvét mutattuk be, Láng Gusztáv tanárról beszélgettem jó magam. Ez egy korszakalkotó nagyságrendű mű, azt hiszem, úgyhogy szépen koronázta meg a napot, hiszen mindenki valami olyasmit szeretett volna mutatni, amely az ő tudományában fontos. Láng Gusztáv tanárul 82 éves korában valami olyat alkotott Kántor Lajossal, aki sajnos nem is érte meg a könyv megjelenését, amely igazán maradandó és örök. Jó, aki lemaradt róla, ha jól tudom, a Berzsenyi könyvtárban is meghallgathatja. Igen, igen, így van. Csütörtökön lesz a könyvhét vendége. Csütörtökön 5-kor. A magam szekciójáról mondanék esetleg pár gondolatot, mert itt is nagyon érdekes előadások hangzottak el. Barták Balázs tanárul és Buda Botond pszichiáter közös előadása Arany János analízisben, szinte játékos címmel, de nagyon komolyan. 3 évnyi verstermést vizsgáltak meg, azt kérdezve, hogy Arany verseiből hogyan olvasható ki Arany a korban melankóliának vagy mélabúnak nevezett, ma depressziónak hívott korképe. Nagy Anna tanárnő Zicsi Mihály aranyillusztrációnak látomás jeleneteiről beszélt, Zicsi Mihály aranyillusztrációit, Baladákhoz kötődő rajzait és Madácsi illusztrációit mindenki ismeri és középiskolában tanulja. Ezek is a magyar művészettörténet állócsillagai, illetve Schiller Erzsébet tanárnő Arany János orosz fordításairól beszélt. Jó magam pedig valami olyasmit próbáltam meg elmondani, hogy hogyan kapcsolódnak az autóreklámok az irodalom világához, mondván azt, hogy középiskolás korú gyerekek számára, középiskolás korú gyerekekhez, gyerekeket hogyan lehet visszacsalogatni az irodalom világában, hogyha például bebizonyítjuk nekik, hogyha kilépnek az utcára, akkor azok a szimbólumok, vagy például a reklámok is, amelyeket ők látnak, kapcsolhatók az irodalomhoz. Egyetlen példa, a Suzuki gyár valószínűleg azért tudott sok autót eladni Magyarországon, mert Wagonert, mert az volt a szlogenjük, hogy szabadság, szeretem, egyetlen betűvel megváltoztatva a mindenki által ismert Petőfi verssort. Beszéljünk azért még a többi szekcióról is, ha ott van, előttem is itt van, és a kezedben is ott van a tudományos konferencia programja. Utalt az ének. Igen, és ebben ez a szekcióhoz kötődően hadd említsek még meg egy előadást. Bánó Zoltán, aki hallgatónk. Tehát hallgatóként tartott egy előadást, ismeretlen kéziratok a szombathelyi székesegyház kottatárában. Nagyon izgalmas, hogy a II. Világháborús bombázás során megsérültek a kották, a kottatár anyaga, mégis milyen sok megmaradt, és már a bombázások után, tehát a 60-as, 70-es, inkább a 80-as években már feldolgozták, listázták ezeket, és most egy hallgatónk egy program keretében tekinti ezeket, tehát megnézi, hogy vajon jól vannak-e besorolva a kották, vajon az-e a szerző, aki rá van írva, és onnantól kezdve, hogy a katalogizál, feldolgoz, még elő is adják ezeket a műveket. Óriási élmény volt a számunkra, hogy ezzel megismerkedhettünk, de a másik oldalon olyan előadások voltak más szekcióban, hogy minőségmenedzsment a könyvtárban. Tehát egy új irányzat, hogy a könyvtár ügyben milyen minőségügyi rendszert lehet bevezetni, ugye ezt is össze kell hozni a, mondjuk az ismeretlen kéziratokkal.
És mielőtt visszaadnám tanárónak, hadd mondjam el, hogy nagyon gyönyörű kísérőműsort adtak a zenei tanszéknek a hallgatói. Aranyversek feldolgozásait adták elő, ami hát nagyon szép élmény volt induláskor, és a végén pedig szépen elcsendesítettek bennünket így megzenésített versekkel. Hát én köszönöm szépen. Van még, amit fontosnak gondol? Ha még van egy percünk, igen, akkor igen. Megemlítem, hogy az irodalmi szekcióban Csetter Ibolya Márairól beszélt, vagy Hajba Renáta egy egészen érdekes, izgalmas előadást tartott Szombathely regionális köznyelvéről. Tudnék, hogy az mennyire más, mint más városok köznyelve. Vagy a történész szekcióban Katona Attila a Vasmegyei főispánváltásról beszélt, az 1917-es főispánváltásról. Volt egy külön szlavisztikai szekció, de még a rajzosokra hadd térjek vissza egy pillanatra, akik egészen frenetikusan, izgalmas, érdekes előadásokat tartottak, amiket nem is gondoltunk. Közülük egyet emelnék ki, egy restaurátor kollégánk, Gyarmati András előadását, aki a kőszegész grafittós háznak a most lezajlott felújítását mesélte el, borzasztó érdekes volt, hogy melyik korszakhoz nyúltak vissza, és ebből a felújításból, rekonstrukcióból hogyan került felszínre az ottliki világ is, hiszen tudjuk, hogy ez a ház az iskola határon egyik főszereplője. Köszönöm szépen, remélem, hogy a következő konferencia, ami ugyancsak a bölcsészek munkáját mutatja meg, hasonlóan izgalmas lesz, majd gondolom tervezik ennek a konferenciasorozatnak a folytatását. Köszönöm szépen a beszélgetést. Kedves nézőink, önöknek pedig szeretnénk bemutatni azt az összeállítást, amelyet a Szent Márton Kölcsönkönyvtár újranyitása alkalmából készítettünk. A Széli János utca 5-ben az egykori kanonok házban nyílt újra a Szent Márton Kölcsönkönyvtár. Alapításának és működésének történetét a megnyitón Perger Gyula plébános, a Szombathelyi Egyházmegye gyűjteményi központjának igazgatója foglalta össze. A Szombathelyi Egyházmegye püspökei által felállított könyvtárak sorában alapításuk időrendjé sorrendjében a negyedik helyet foglalja el a Szent Márton Kölcsönkönyvtár. Mikes János püspök főpapi könyvtárának kialakítása után döntött úgy, hogy az egyházmegye papjainak is alapít egy könyvtárat. Mikes püspök szervezett és ellenőrzött keretek között képzelt el a könyvtár működését, ezért az intézmény vezetésére dr. Géfin Gyula teológiai tanár és vicerektor kérte fel. A tudós pap ekkor már igazgatója volt a szemináriumi könyvtárnak, a Hercán könyvtárnak és a püspöki könyvtárnak. A kölcsönkönyvtár megnyitásának időpontját 1930. novemberére, a Szent Márton ünnep hetére tűzték ki. A háború végéig a püspökbazárban helyet kapó kölcsönkönyvtárat nem kímélte az államosítás. A könyveket a püspöki palotába vitték át. A könyvtár működését a rendszerváltást követően szervezte újjá Konko István. A feladat ellátásával Simonné Pável Juditot és Sóti Lászlónét bízta meg a főpásztor. El is hoztam azt a megnyitót, amivel aztán 1996-ban meg is mutatnám a kedves tévénézőknek, vagy nézőknek, hogy hogy is történt akkor az újra megnyit a Szent Márton Kölcsönkönyvtár 46 évi kényszerszünet után újra fogadja az olvasókat. Íme itt van az első újságcikk, és az első meghívó, a meghívó erre az avató ünnepségre, és akkor mindjárt egy ugyanilyen házilag készített szórólapot is készítettünk, amit kiosztogattuk az olvasóknak, akik mindjárt jöttek, érdeklődtek, és mindjárt az első fél évben 700 körül volt a beiratkozóknak a száma. Tehát ez volt az első szórólapunk, amit akkor mindenkinek a kezébe adtunk, hogy mikor tartunk nyitva, és hogy mi a szabályzata ennek a kis könyvtárnak. Úgyhogy mi mindig azt mondjuk, akik hát ezt ebben a legnagyobb részt vállaltuk, hogy életünk egyik legszebb szakasza volt, mi már nyugdíjasok voltunk, teljes lelki, szellemi bevetéssel, időt és semmit nem kimélve belevetettük magunkat abba, hogy
életre keltsük újra ezt a nagyon értékes, nagyon szép könyvtárat. A püspöki palotába, ahol ma a porta van, ott volt egy kazánház, és ott tisztogattuk a könyveket. Aztán akkor címjegyzéket csináltunk 99-ben, a 96-os állományból és a gyarapodásból. Író-olvasó találkozókat rendeztünk, volt itt Regőci atya, a páter Szabó Ferenc, Puskeli Mária, Jelenics István. Olvasókkal is minden évben tartottunk egy összejövetel találkozót, megkérdeztük, hogy mire van igényük. Felvettük a kapcsolatot a Szent Gellért kiadóval, Pannonhalmával, nagyon sok mindent kaptunk. Akkor Pesten vásároltunk könyveket, a püspök úr nagyon bőkezű volt, és sok szép könyvet tudtunk akkor venni. A papi érdeklődés olyan sok irányú volt, hogy az a könyvtár eredetileg is, tehát a papi kölcsönkönyvtár is, az nem csak lelki könyvekből állt, nem csak teológiai könyvek, nem csak szakkönyvekből állt, hanem mind abból, ami utána a művelt, világot látott, sokoldalú egyházi személyek beszámolóitól kezdve, a jogi könyvektől, az útleírásokig, a társadalomrajzoktól kezdve, a legkülönböző a művészet, nagyon sok művészeti könyv volt, tehát képzőművészet körébe tartozó könyv. Tehát egy olyan érték, azon kívül helytörténeti könyvek is voltak a helyi íróknak, költőknek, azoknak ugyan a legtöbb könyvét már mi gyűjtöttük össze a Terézzel, amikor már újra kezdtük. Még mindig volt, ahonnan lehetett gyűjteni. És szóval nagyon sok irányú és nagyon gazdag, szép anyaga volt a könyvtárnak. A 6000 darabos gyűjteményben ma is elsősorban vallási, filozófiai, művészeti tárgyú, illetve történeti témájú kötetek találhatók. A gyűjtőkörben elsősorban a teológia, a filozófia, az egyházjog, az egyháztörténet, helytörténet, életrajzok, szentírás, magyarázat, biblia, vallástörténet, most hogy a főbb témaköröket soroljam, ezek tartoznak. Korábbi években elsősorban ajándékozás és hagyaték útján gazdagodott a könyvtár állománya, de az utóbbi években a márai programon szerencsésen szerepelt a könyvtárunk, és az itt elnyert könyvtárgyarapítási pályázatnak köszönhetően például tavaly is 45 kötettel gyarapodott a könyvtári állomány több mint 100 000 forint értékben. Legutóbb a Brenner Kollégium alaksorában működött a könyvtár, mostantól viszont egy könnyebben megközelíthető helyen, szebb környezetben várja az olvasókat. Az újra nyitott könyvtárat Székely János megyés püspök áldotta meg. Add, hogy mindazok, akik a tudomány és a művészet művelése céljából, valamint lelki töltekezés szándékával a könyvek ezen otthonát fölkeresik, ígét bölcsességének mindenkor szolgáljanak, és a helyes tanításban, jól tájékozódva, a világ emberibbé tételében folytonosan közreműködjenek Krisztus, a mi Urunk által. Egy kevéssé ismert, jeles szaváriai születésű személyre irányította a figyelmet nemrég a Szent Márton Intézet, illetve a Szent Márton Kulturális Útvonal Magyarországi Tanácsának programja Leonianus 1500 címmel, mert hogy Szent Márton és Szent Quirin mellett vannak még szentjei ennek a földnek, ez is kiderült ezen a konferencián. Székely János megyés püspök is szólt Leonianus személyéről. Szent II. János Pál pápa mondta, hogy Szombathely a szentek földje, és gondolt itt a kommunizmus áldozataira, Mindszenty bíboros úrra, Boldog Brenner Jánosra és hát más vértanos orsú papjainkra is, de gondolt az ókori egyháznak nagyon sok szentjére, vértanújára, mindenek előtt Szent Mártonra, aki itt született, Szent Quirinre, aki itt lett vértanú. És hát vannak ismeretlenebb nevek is, például valószínűleg kevesen tudják, hogy van egy Szent Rutilus nevű vértanunk, 2-3 társával szintén itt Szaváriában adta az életét a hitért.
És egy kicsikét többet tudunk Szent Leoniánusról, aki itt született 450 táján Krisztus után, tehát már nem is a római birodalom fennhatósága alatt. Gótok rabolták el, így került Galliába, ahol ahogyan kiszabadult, remete lett, és kolostorokat alapított Vienne városában. Először apát lett, és utána több kolostor alapítása fűződik a nevéhez. Érdekes ez, hogy a radikális hit keresése az ókor végén mennyire megjelenik. Ahogy a vértanúkora véget ér, nagyon sokan remeteként akarják az egész életüket Krisztusnak adni, ahogy Szent Márton is ugyanezt az utat járta. Azt gondolom, hogy a mai fiatalságnak, ifjúságnak rendkívül fontos lenne fölismerni a hit erejét. A nemzetünknek akkor van jövője, ha vannak olyan fiatalok, akiknek a szíve megtelik reménnyel, szeretettel, bátran, bőkezően adják tovább az életkincsét, vannak értékek az életükben. Öröm látni azt, hogy sok egyházi iskolában, ünnepélyeken, akár gyönyörű versekkel, énekekkel, népdalokkal fejezik ki a fiatalok a hitüket, az érzéseiket, és néma csöndben, látható megrendüléssel hallgatja őket 300-400 gyerek. Nem egyházi iskolában nagyon ritkán lehet ilyesmit átélni. A hitünk egy nagyon nagy kincs, amit szeretnénk a magyar társadalomnak is felajánlani. Örülnék annak, ha Szombathelyen egyre több emlékhelye lenne a szentjeinknek, akik az egyik legnagyobb kincse ennek a városnak. Örülnék annak, ha Boldog Brenner Jánosról lenne elnevezve park, tér, utca, ha lenne emlékhelye az ő boldoggá avatásának. A történelemben eddig egyetlen egyszer sem fordult elő, hogy Szombathelyen boldogot avathassunk, szép lenne erről is akár vizuálisan megemlékezni, de örülnék annak, ha Szent Leoniánus, Szent Rutilus neve is lassanként a szombathelyiek, a fiatalok fejében megragadna, és példaképpé válna. Hát ehhez vannak olyan személyek, akik mindent megtesznek, hogy püspök úr kívánsága minél előbb teljesülhessen, hisz például Szomer Ildikó Szent Márton intézet vezetője, és hát a Szent Márton kulturális útvonal Magyarországi Tanácsának elnöke Orbán Róbert is azon fáradozik, hogy például Leoniánus alakja kicsit jobban ismert legyen, nem csak a szombathelyiek körében, hanem talán országszerte, hogy Szavária földjén tényleg ennyi szent született, és még akkor Brágai Szent Mártonról nem beszéltünk, de majd Tóth Endre az adás során fog róla is szólni pár mondatot. Miért volt fontos az intézet és a tanács számára, hogy ez a konferencia, ez a kis szimpózium sorra kerüljön? Hát elsősorban azért, amit Püspök atya is említett, hogy a kincseket meg kell becsülni, és ezekre a kincsekre szükségünk van, és hát valóban egy olyan örökségről van szó, hogyha azokra gondolunk, akik neves személyiségei voltak a városnak, vagy neves szülöttei, tehát ezzel az örökséggel nekünk dolgunk van. Én azt gondolom, hogy a Múzeum Szent Márton Intézetének is és ez a tennivalója, hogy ezeket az örökség elemeket gondozzuk, és megmutassuk bárkinek. És hát valóban egy szimpóziumot, tehát egy szűkörű tanácskozást terveztünk, de szép számmal gyűltek össze ezen a tanácskozáson, tehát többen, mint ahogy ezt reméltük. Én azt gondolom, hogy egy olyan különleges téma megkezdett feldolgozása zajlott, aminek a folytatása is remélhetőleg, hogy ekkora érdeklődés mellett zajlik. És hát valóban ez a Leoniánus 1500 címet kapta ez a szimpózium, hiszen az előkerült szarkofág fedlapján a rövid élettörténet, amit lehet olvasni, és ami tulajdonképpen egy kuriózum, egy ritkaság, hogy így kőbe vésték valakinek a rövid élettörténetét a 6. században, de hát tulajdonképpen ez az élettörténet is, én azt gondolom, hogy arról szól, hogy legyünk büszkék azokra a szentekre, akik már életükben olyan életet éltek, és olyan dicsőséges életet éltek, ami aztán feljogosította őket arra, hogy szentként tisztelhetjük. Beszéltünk már itt a műhely keretein belül is Leoniánusról, mert hogy tényleg a Szent Márton kulturális útvonal munkatársai már
régóta figyelemmel kísérik ezt az életutat is. Mit lehet tudni, honnan lehet tudni pontosabban arról, hogy León János a városhoz kötődik? Tehát León János újonnan felfedezett szentnek tűnik. Ez nem teljesen így van, hiszen már az első Szombathely monográfiában, tehát Schönwiesner Istvánnak a Szombathely monográfiájában már szerepel León János neve, és nagyon ritkán később is előfordul a város történetekben. Természetesen ezzel együtt egy kevésbé ismert szentről van szó, akiről csak annyit tudtunk, hogy Szombathelyről, illetve Szabáriából származott el, és az életének az első időszakát töltötte itt Szabáriában, és egy olyan korban, amiről egyébként is keveset tudunk. Tehát ez a rómaiak utáni időszak, a névvándorlás kora. Ez a szimpózium kifejezetten szombathelyi szempontból vizsgálta a szentnek a történetét, életét és kultuszát. És azt az időszakot, amit itt töltött, hallgassuk meg most Tóth Endrét, aki pont ezt a kérdéskört vizsgálta, hogy mi történt a római lakossággal a birodalom bukása után itt a területen. Igazából keveset tudunk arról, hogy is mint élt itt León János. A sírfelirata megmaradt, ami önmagában mutatja azt, hogy nagyon tisztelt szentté lett Galliába, Vienben, mert a barbárok vitték el oda fogolyként, aztán ott kiszabadult és remete lett, meg apát lett, templomokat alapított, kolostorokat alapított, stb. Számukra itt Szabária számára azért volt érdekes, legalábbis amikor én elkezdtem vele foglalkozni Hajdanába, ugye ez egy tudományos probléma, hogy mi történt a római lakossággal a római birodalom megszűnése után. Bárhol, és Pannoniába is, vagy Szabáriába is helybe maradtak, elmenekültek, elvitték őket. Ugye a római birodalomnak a fennhatóságai tulajdonképpen a 420-as, 30-as években megszűnt, de a lakosságnak nem volt hova menni. Kétségtelen, hogy menekültek el, de nem mindegy az, hogy ilyen korai menekültek voltak, tehát az 5. század elején, vagy az 5. század végén, vagy a 6. században születtek itt még római lakosok Pannoniába. Ezek közé tartozik Szent León János is, meg több más embert is ismerünk, egy Johanna nevű apácát, egy János nevű teológust, és hát van még egy igen nagy szentünk, aki itt született Pannoniába, egy másik Szent Márton, Brágai Szent Márton, nem tudjuk, hol született, de ő is kikerült messze nyugatra, a mai Portugália területére, és Brága érseke lett, és tömélyes munkássága is van, azok is fennmaradtak. Tehát ezek tulajdonképpen Pannonia és Szabária később mai történetének a tanúi voltak ezek az emberek, és az ő személyükön keresztül tudjuk azt, vagy ismerjük meg azt, hogy itt még bizony az 5. század folyamán is éltek helyi lakosok, helyi római lakosok, akik latinul beszéltek, és tulajdonképpen a névvándorláskor vége egy Pannoniában 568, amikor az avarok beköltöznek, megszállják a területet, és ők már nem mennek el, ők már itt maradnak. Már a gótok elmentek. Ugye ez a keleti gót társaság, aki itt élt a Dél-Dunántól, meg Nyugat-Dunántól, ezek mentek át Galliába, és ezek vitték rabláncon magukkal León Jánost. Ki mindenki idézte még föl León János alakját, illetve ezt a korszakot a szimpózium keretében? Ahogy hallottuk, a bejátszásból Tóth Endre régész tartott előadást. Kis Gábor régész történész szintén a Nyugat-Pannonia ismeretlen évszázadairól, tehát egészen 374-től kezdődően tárta fel a vidék történelmét, történetét. Zágorhídi Cigány Balázs történész a szarkofág felirattal foglalkozott, hiszen ennek két részlete is van, egy amiről beszéltünk az előbb, hogy az élettörténet olvasható ki belőle, de van rajta egy sírvers is, hexameterekben írva, és hát a Balázs tett kísérletet arra, hogy lefordította ezt a feliratot, illetve a verset is.
előadást tartott Sosztarics Ottó régész is, hiszen ezen a szarkofágon kevés a díszítés a sok felirathoz képest, de ez a díszítés két pávát ábrázol, akik éppen a szőlő indát kóstolgatnak, és ugye a páva ábrázolással foglalkozott, hiszen az antikvitásban ez egy nagyon sokszor előforduló és jelentős ábrázolás, egyfajta a földi szférából az égi szférába való felemelkedés madara, tehát a dicső életútat is szimbolizálja. Papildikó Katalin régész szintén tartott előadást a szelestei ásatásokról, ahol Langobárd emlékek kerültek elő, és Ferenc Eszter restaurátor pedig ennek a restaurálási folyamatnak a részleteiről beszélt. Beszéltünk arról, hogy ez az életút azért még feltáratlan, a nagy vonalait ismerjük erről a szarkofágról, de ha jól tudom, akkor van még olyan irodalom, ami feldolgozásra vár. Hát ugye számunkra Leoni János elsősorban, mint szabárjai születésű szent érdekes. De a tevékenységenek a nagy része az Vienne, illetve Oton városához kapcsolódik. Ahol a mai Franciaország területe, Franciaország Burgundia területéről van szó, ahol azért ő kapcsolatot tartott, tehát ahol amelyik, tehát már számos más jelen személyiséggel kapcsolatot tartott, így például Szent Avitusszal, aki költőként, Szent Avitus püspökkel, aki költőként is ismert volt, vagy más szentekkel, ennek jelentős irodalma van. Természetesen az az irodalom, ez a Burgundiához, Galliához kapcsolódik, és a mi szimpóziumunk pedig ugye meg a pannoniai kapcsolatokat vizsgálta. Tehát Leoni Jánosnak, a személyi Leánosznak, a kultusza még a kutatóknak, akár magyar kutatóknak is, még azt mondom, hogy évtizedekre feladatot ad. Aki lemaradt a konferencia előadásairól, sokan vagyunk sajnos, ilyenek pedig azt gondolom, hogy egy tartalmas pár óra volt a szombathelyi képtárban. Azt, ha jól tudom, akkor azért olvashat majd az előadásokban elhangzottakról. Igen, reméljük, a múzeum igazgatónője tett egy ilyen ígéretet, hogy megpróbálja a múzeum ezt majd valamilyen kötet formájában ezeket az előadásokat rendelkezésre bocsátani, de addig is egy rövid összefoglalóval mi is készülünk majd egyrészt a Via Sancti Martini Facebook oldalán és honlapján, másrészt pedig a Szent Márton Intézet oldalain, honlapon és Facebook oldalon egyaránt. Hát ezek egy rövid összegzések lesznek az előadás érdekes részleteiről. Én köszönöm szépen, hogy így is igyekeztünk gyarapítani, vagy igyekeztetek gyarapítani az ismereteinket. Kedves nézőink, önöknek pedig köszönöm a figyelmet, szép estét kívánok, viszontlátásra!